Szóval a konzultáció az mindennek az alfája. Hát nagyon fontos megérteni, hogy egy páciens számára egy komplex orális rehabilitációt, egy komplex fogazati rehabilitációt kell nyújtani. Tehát azon már nagyon régen túl vagyunk, és szakmailag soha nem is volt helyes az, hogy mondjuk egy-egy kezelésbe belekap valaki. Hanem az a lényeg, hogy egy páciens számára mindent el kell mondani, ami az adott pillanatban az ő szájában eltérés, és azt is el kell mondani, hogy erre milyen terápiás lehetőségek vannak. Ennek alapfeltétele a diagnosztika. Tehát azon túl, hogy egy pácienst megvizsgálunk, ezt úgy hívjuk nagyon tudományosan, hogy fizikális vizsgálatot végzünk nála, és megvizsgáljuk a szájüregét, az arcát, a száját, adott esetben a nyakát, amire szükség van. Azon túl képalkotó eljárásra is szükségünk van. Ma már a röntgen felvétel nem lesz elegendő, ezen már túl vagyunk, ugye a CBCT vizsgálatokat kell végezni, hiszen 3 dimenzióban rengeteg információt kapunk, sokkal többet annál, amit adott esetben egy panorámaröntgen vagy egy kis röntgen felvétel nyújtani tud. Ugye a CBCT az bekerül egy szoftverbe, a szoftveren egy csomó elemzést tudunk csinálni, olyan vizsgálatokat is meg tudunk csinálni, amiket egyébként nem tudnánk megcsinálni. Ráadásul a CBCT az alapja annak is, hogy digitálisan tervezni tudjunk. Hiszen amiben dolgozunk, az egy digitális workflow, és egy digitális munkafolyamat, és annak alapvető feltétele a CBCT.